Sziasztok! Üdvözlünk benneteket innen az Anro épületdíszítéstől. Sziasztok! Ebben a videóban az alumínium profilokat fogjuk bemutatni. A különböző alumínium profilokkal és LED szalag segítségével rengeteg világítási feladatot tudunk megoldani, akár lakásokban, akár üzletekben. A LED profilok célja a LED szalagoknak egy ragasztási felület biztosítása, a keletkezett hő elvezetése, mely nagyon jó hatással van az élettartamra. Pillanatnyilag több mint 100 különböző keresztmetszetű alumínium profilt kínálunk, így a választás elsőre nehéznek tűnhet. Nézzük, mi alapján érdemes profilt választani. Igyekszünk az áruház szűrési feltételei szerint csoportosítani a profilokat, így mindenkinek könnyebb lesz eljutni a megfelelő típusig. Kezdjük a legegyszerűbbel. Az alumínium profilok legnagyobb része eloxád felületvédelemmel rendelkezik, ami megvédi a profilt az elszíneződéstől és valamennyire a fizikai behatásoktól, karcolásoktól is. Vannak azonban színes profiluk is, például fehér, fekete vagy barna színben, amelyeket már előre lefestett a gyártó. A kínálat ezekből a színes típusokból nem túl nagy, lévén a szürke eloxád felület is nagyon jól néz ki, modern megjelenést kölcsönöz, így a vevőink is leginkább ezeket választják. Mindezek mellett ezek az alumínium profilok nagyon könnyen festhetőek bármilyen színre, akár az áruházunkban kapható sprayfestékekkel is. A LED szalagos alumínium profilokhoz a legtöbb esetben valamilyen búra is tartozik, melyeknek egyik feladata, hogy megvédje a beragasztott LED szalagot és tisztíthatóvá tegye a felületet. A másik feladata pedig, hogy a LED szalag által kibocsájtott fényt módosítsa vagy homogenizálja, illetve ha arra van szükség, akkor eltakarja a LED szalagot. A különböző kiviteli burák más-más megjelenést és fényleadást biztosítanak a világításnak. Nézzük, milyen burák vannak. Átlátszó búra. A LED szalag fényereje szinte semmilyen veszteséget nem szenved, azonban látszódik a LED szalag a búra alatt. Ezek a búrák leginkább konyhapultvilágítás, polc és vitrínvilágítás esetén használatosak, ahol nem látunk bele a profilba, vagy ha belelátunk, akkor sem zavaró a látvány. Lencsés burák. Az átlátszó burákból létezik optikai lencsés kivitel. Ez a LED szalagok 120 fokos sugárzási szögét szűkíti le, azaz így kisebb területet fog bevilágítani, cserébe ott nagyobb fényerővel. Opálbúra. Itt a beragasztott LED szalag fényereje csökken, hiszen egy teljesen fehér műanyag burkolatról beszélünk, melyet át kell világítani a ledeknek. Cserében lekapcsolt állapotban is dekoratív, hiszen nem látunk bele a profilba, itt nem látszódik a LED szalag. Félig átlátszó bura. A fenti két bura keveréke. A fényerő csökkenése nem túl nagy, azonban a LED szalag jó részt eltakarásra kerül.
A méretek kiválasztása egyrészt ízlés dolga, másrészt a különböző világítási feladatok különböző méretű profilt kívánnak. Illetve a pénztárca is meghatározó dolog lehet, hiszen a nagyobb méretű profilok ára magasabb. Van két terület, ahol azonban nem köthetünk kompromisszumot a méretet illetően. Az egyik a ragasztási felület. Ez a méret határozza meg, hogy milyen széles LED szalagot tudunk beragasztani a LED profilba, illetve ha nagyobb méretű profilról beszélünk, és például fővilágítást akarunk vele létrehozni, akkor ebből a méretből tudjuk meg, hogy hány sor LED szalagot tudunk egymás mellé ragasztani. A másik pedig a LED profil magassága. Nem is feltétlenül a teljes profil magassága, hanem a ragasztási felület és a búra távolsága. Ez határozza meg ugyanis, hogy egy opál búrával ellátott profil felülete mennyire homogén. Azaz látszódnak-e a LED csipek pöttyei, vagy teljesen összefüggő egyszínű felületet kapunk. Általános szabály, hogy minél kisebb a távolság a búra és a LED szalag között, annál sűrűbb LED szalagot kell választanunk a homogén felület eléréséhez. Jellemzően a méterenként 120 darab LED-et tartalmazó szalagok már szinte az összes méretű profilban homogén felületet biztosítanak. Szálhoz tekintetében már egyszerűbb a helyzet, hiszen a profilok szinte mindegyikét 2 méteres szálhozban kínáljuk. A megfelelő típus kiválasztásához először is azt kell eldöntenünk, hogy milyen világítást szeretnénk velük elkészíteni. U-profilok. A legnépszerűbbek a különböző méretű U-profilok. Ezek vagy felületre szerelhető kialakításúak, vagy süllyeszthetőek. A kisebb méretűeket konyhapult világításra, polc vagy vitrin világításra ajánljuk. A nagyobb méretűek pedig mennyezeti rejtett világításokhoz, gipszkartonos oldalfali világításokhoz, vagy akár fővilágítás készítésére is alkalmasak. Speciális típus ebben a csoportban a hajlítható kivitel, mely íves felületekre is beépíthető, vagy akár dizájnlámpákkal is készíthető belőlük. Lépésálló profilok. Csempe, parketta vagy más járófelület elválasztásához, díszítéséhez alkalmas profilok. Minden esetben lépésállóak, a felületből csak néhány millimétert emelkednek ki. A profilokban elhelyezett LED szalag nem csak dekorál, hanem közlekedő fényként is szolgálhat. A legtöbb ilyen profil nem túl magas, így a homogén felülethez mindenképpen 120 LED per méteres, vagy annál sűrűbb LED szalag szükséges. Ezek a profilok általában felületbe süllyeszthetőek, de létezik felületre építhető típus is, mely burkolatváltóként is működik. Függeszthető alumínium profilok. A külön megvásárolható sodronyokkal ezek a profilok a mennyezetre függeszthetőek, segítségükkel egyedi csillárok, lámpatestek készíthetőek. Gipszkartonba építhető profilok. Nagyon nagy divat manapság a gipszkarton mennyezeteket, oldalfalakat beépített világítással feldobni. Ezekhez a feladatokhoz akár utólagosan beépíthető profilokat is kínálunk, illetve olyanokat is, melyeket a gipszkartonlapok közé lehet beépíteni.
Lépcsőprofilok. Mint azt a nevük is sugallja, a lépcsőfokokra építhető. Két célja is van. Egyrészt egy csúszásgátló, recés felületet adnak, illetve egy élvilágítást is, mellyel a sötétben is biztonságossá válik a közlekedés. Rejtett világításos profilok. Az oldalfalon elhelyezett díszléces rejtett világítás nem csak az általunk gyártott hungarocell díszlécekkel, hanem akár alumínium profilokkal is megoldhatjuk. Kapható belőlük két oldalra világító típus is. Sarokprofilok. Ezek lehetnek vagy éves, vagy szögletes burájúak. Közös jellemzőjük, hogy sarkokba építhetők be, és a LED szalagokat 45 fokos szögben tartják. Legfontosabb felhasználási területük a bútorvilágítás, konyhapultvilágítás és vitrínvilágítások készítése. Mint említettük, LED szalagos profilok 2 méteres szálhozban készülnek, azonban nagyon könnyen, akár kézifűrésszel is elvághatóak. Ha szöget szeretnénk vágni rá, például egy konyhapult elfordulásánál, akkor használjunk gérvágó ládát vagy gérvágó fűrészt. Vágás során érdemes a profilt a burával együtt vágni, így könnyebben tudjuk tartani a méreteket. Érdemes a vágott felületet valamilyen ragasztószalaggal, maszkolószalaggal körbetekerni. Ez egyrészt biztosítja, hogy nem mozdul el a bura a vágás során, illetve gépi vágás esetén megelőzi, hogy a forró alumínium forgács beleégjen a műanyag búrába. Illetve megelőzi azt is, hogy a bura elpattanjon vágás közben. Az alumínium profilok mindegyikéhez kínálunk valamilyen rögzítő elemet. A felületre építhető típusok esetében valamilyen vagy fémből, vagy műanyagból készült klipszet, vagy függesztő drótot. Ezek használatával gyorsan és bontható módon építhetőek be ezek a LED szalagos profilok. A süllyeszthető típusok egyik részét a bútorlapok felületébe lehet bemarni, majd ragasztással vagy csavarozással rögzíteni. A gipszkarton mennyezetbe, oldalfalba építhető típusokhoz pedig rugós rögzítőket is kínálunk. Nem lesz teljes a világítási megoldás, ha a profilok végei nyitottan maradnak, ezért a profilokhoz végzáró elemeket is kínálunk. Ezekkel ízlésesen lezárható a profil vége. Használatuk nagyon egyszerű, mindössze rá kell húzni őket a profil végére. A gyárilag színes profilokhoz természetesen színazonos végzárókat is be lehet nálunk szerezni. Az aluprofilokba épített LED szalagok ki- és bekapcsolására, illetve fényerő szabályzásra is lehetőségünk nyílik, akár a sinek buráján keresztül is. Ehhez speciális profilba építhető LED vezérlőket kínálunk, melyek különböző kivitele lehetővé teszi a mozgásérzékelős, a közelségérzékelős és az érintős kapcsolást vagy szabályzást. Reméljük, sikerült megmutatni, hogy milyen feladatokra alkalmasak a LED szalagos profiljaink, és ezután már egyszerűbb lesz kiválasztani a megfelelő típust.
A videóban szereplő minden termék természetesen megvásárolható az Anro épületdíszítés webáruházában www.anrodíszléc.hu. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, illetve ha szeretnétek értesülni új videóinkról, új termékeinkről, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy kövessetek minket a Facebookon. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!